It's time to make what she couldn't have made in her mind. People think I'm insane because I am drowning all the time. All day long I think of things bad, nothing seems to satisfy. Think I lose my mind if I don't find something to pacify. Can you help me occupy my brain? Ooh yeah. Show me the things you like that I can't find. I can see the things that make you happiness. I'm a hero. Desire, you feel open and right. Happiness I cannot feel alive to me, so I will. And so as you hear the birds, you know my sin. I tell you to enjoy life by design, by design. Igen! Megvan! Siker! Hát ez egy érdekes történet volt eleve az elmúlt 15 perc. Hard rock, szociológáfia. Az első három kemény zenekar, ami elindította ezt a vonalat, az én szociológiás történetemben, így lettem szocializálva. Egyik zenekar a Led Zeppelin volt, a másik a Deep Purple, és a harmadik zenekar volt ez a zenekar. Ez a három zenekar indította ezt a vonalat, amire a többi zenekar fejlődött. Ez a zenekar 4 tagú zenekar, 2 állandó taggal, semmi extra, annyi az igazság ugye, ami beletörtént a dologba, közben a kutya beszáll a történetbe. Tommy Yomi a gitáros, miután elkezdte a gitáros pályafutását, pont levágta az egyik új percét, és igazából nem lett volna baj, mert a jobb új percét vágta le, vagy az volt, hogy balkezes gitáros. Tehát ő nem így fogja a gitárt, hanem így. És ez viszont zavaró, ugye, mert pont ez volt az ügy. De azért kitalálta az okosságot, és csinált magának egy... Mit csinált magának? Egy protézist, egy új protézis utolsó percre ráhozza. És így lett ez az ember, úgy is hívják, hogy riff király. Dexter, köszönjük szépen a közreműködést. Benne leszel a tévében. És ő nem lett egy világban a gitáros, de az első 5-ben a legtöbbet játszott riffjei közül közte vannak az ő riffjei. Hát lehet, hogy csak 3 hangú, meg másfél hangú, meg 5 hangból áll, de mai napig nyomják. És itt vannak ugye ezek a szégyellős fiúk, meg mit tudom, az új fiúk a blogból, meg a Ez van zenekarok, azok már rég nem lesznek sehol, vagy rég a Tesco-ban lesznek éjszakai raktárosok. De ennek a fickónak ezért a mai napig játsszák a riffjeit, meg a számait. Az énekes ugye, akiről már az előző adásban volt, hogy itt tudjátok megnézni az előző adást, ugye az énekes Ozzy Osbourne, meg tudjuk, hogy egy olyan ember, aki néha kimegy a medence szélére,
kutyozik egy jót, majd megiszta, felnyalja a kutyát a padlóra, tehát valószínűleg nem volt szomjas, meg éhes se, de egy ilyen típusú zenekar, és ez a zenekar a mai napig pörgeti. Nagy nehezen játszottuk, pedig nem egy bonyolult dal, de voltak problémáink. A kutya nem az, nagyon csodálatos. Hölgyek, urak, Black Sabbath, Paranoid.